Sajnos az utóbbi években a terület leszáradása miatt ezek a mocsártagok kiszáradtak szinte teljesen. Kisebb mocsártagoknak a vízzáró rétege, ez az agyagos réteg nagy valószínűséggel már annyira összeszáradt, összerepedezett, hogy szinte elengedi a vizet, úgy mondanám, mint egy lyukasfazék, elengedi a vizet teljesen. Ezért nagyon nehéz lesz majd újra feltölteni őket, újra vízzel megtelni ezeknek a területeknek, hiszen nagyon sok folyadék kell, nagyon sok víz kell ahhoz, hogy ez a vízzáró réteg újra ki tudjon alakulni. Abból egy nagyon különleges év, hogy már most nagyon hamar bejött a nagy meleg, és nagyon nagy vízdeficittel kezdtük az évet. Nem volt csapadékos a tavasz, hiába volt télen valamennyi csapadék, nagyon kevés, nem tudtak föltelni a mocsár medrek, és annyira kiszáradt a vízzáró réteg is, hogy szinte már átengedi a vizet, ezt már említettem, és az idei évben sikerült a Vizet a Tájba program keretében a vízügytől ökológiai célú vízpótlásra vizet kapnunk, ami még jelenleg is jön a területre a víz. Mindenképpen a víz lesz szükséges, tehát ezeknek a területeknek a vízpótlását akár uniós forrásokból, akár kormányzati támogatással nagyobb hangsúlyt kell fektetni ezeknek a területeknek a vízpótlására, és szerintem ez lesz a jövő, mert le fognak száradni ezek a területek. Hamarabb kezdődnek már a tavaszi vonulások,
talán azt lehet mondani, hogy mivel nincsenek igazán nagy telek, ezért nem is igazán kell arra várni, hogy a nagy tél után jön egy fölmelegedés, és akkor kezdődik a tavaszi vonulás, hanem szinte ilyen elhúzódóan, nem dömpingszerűen, hanem fokozatosan jönnek vissza a madarak, fokozatosan látjuk, és már most elindult az őszi vonulásnak, már a kezdetét tapasztaljuk. For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon.